Sok szeretettel köszöntünk mindenkit újból innen az Agrohoftól. A mai napon is egy különleges videóval készültünk, hiszen a mai napon 2 darab fahasító gépet szeretnénk bemutatni nektek. Mindkettő gépet az olasz Ceccato Olindo gyártó készítette. Itt a mellettem lévő gép, ő egy kardán meghajtásos gép lenne, a Ceccato Olindo SPLT 13 TC típusú gép. A Zoli kollégám pedig egy teljesen más gépet fog bemutatni, márpedig ez egy elektromos motorral meghajtott SPLE 10 Pol nevű, de szintén fahasítógép. Hogyha kíváncsiak vagytok, hogy miben hasonlít vagy különbözik a 2 gép, akkor tartsatok velünk! El is kezdeném az én gépem bemutatását. Ez egy 10 tonna hasító erővel rendelkező fahasító. Méreteit illetően a hasítandó rönk magassága minimum 18 cm, maximum 50 cm, a hasítandó rönk szélessége pedig minimum 10 cm, maximum 50 cm lehet. Egy markáns különbséget látok a 2 gép között. Az Andi gépen nem dönthető, ez pedig igaz, hogy jó erő kell hozzá, de különböző állásban, különböző dőlésszögben rögzíthető, sőt, egészen vízszintesig lehet dönteni. Bocsánat. Akkor már egy egészen más típusú rönkhasítást végzünk. A motor 2,2 kW erősségű. Andi, a te gépedről mit tudsz mondani? Hát az én gépemről azt tudnám mondani, hogy természetesen szükségünk lesz egy traktorra ahhoz, hogy meghajtsuk ezt a gépet. Márpedig a szükséges lóerő igény az 18 és 50 lóerő között kellene, hogy legyen. Ami érdekes ebben a gépben az, hogy ez a gép egy önálló hidraulika rendszerrel rendelkezik, amit a kardánhajtás majd meg fog indítani, úgymond. Egy 13 tonnás hasító erőt fog kifejleszteni. A rönk, ami befér mondjuk ebben a távolságban, az egy 65 cm magas lehet, szintén a rönknek a szélessége az elmehet akár 60 cm-ig is. Valóban ezt a gépet nem lehet eldönteni, csak is így függőleges pozícióban lehet használni, viszont ami érdekes lenne benne az, hogy az olaszok gondolkoztak, hogy a biztonság, főleg munka közben fontos lenne. Ezért úgy oldották meg a használatát, hogy mindkét kéz szükséges legyen a hasításnak a beindításához, már pedig csak is így lehet. Egy kézzel nem tudnám beindítani a gépet, ez azért fontos, mert így el tudjuk kerülni a munkabaleseteket. Ami még érdekes lehet ennél a gépnél, az, hogy ki lehet cserélni a hasítófejet. Ez a hasítófej most 2-ben hasítana nekünk a rönköt, hogyha használnánk. Viszont létezik opcionálisan egy másik hasítófej, ami 4-ben tudja hasítani a mi rönkünket. Azt is javasolom, hogy vegyétek figyelembe vagy igénybe, mert egyszerűsít egy picit a munkán. Ami még érdekes, hogy állítható maga a távolság, a futótávolság, hogyha esetleg tudjuk, hogy mindig kisebb rönköket szeretnénk hasítani, nem mindig a legmagasabb vagy a legnagyobb rönköt, akkor ebből a csavarból lehet ezt állítani, és mindig csak egy kisebb távolságot fog megtenni nekünk a hasító fej. Esetleg nem tudom, Zoli, a te gépednek van ilyen funkciója? Vannak ilyen funkciói, ezeket, amiket most elsoroltál, ez mind rendelkezik az én gépem is ezzel a tudással. Annyi egy markáns különbség, hogy ennek a gépnek oldalt vannak ezek a kezelő karjai, de ez abból adódik, hogy dönthető. Ugye, ha itt lenne és eldöntöm, akkor már nem tudnánk ugyanúgy kezelni, ezért tették ezt oldalra. De ugyanúgy lehet állítani az ék magasságot, az ék ennél is cserélhető, 4 felé ágazó ékre, tehát egyszer egy nyomással 4 felé lehet hasítani a rönköt. Ugyanúgy hidromotort, a villanymotor egy hidromotort működtet, és ez a hidromotor adja az energiát a hasító éknek. Ez az Andi gépén is ugyanígy működik. Azt látom valóban, hogy mind a 2 gépnek raktak kereket,
Ez azt jelenti, hogy elméletileg ez mozgatható lenne, viszont ez egy eléggé súlyos gép, 230 kilós már pedig. Én megpróbáltam őszintén megmozgatni, nekem nem sikerült, de szerintem egy jó megtermett férfi az lehet, hogy tudna könnyebben mozgatni. Ez az én gépem csak 120 kg, ez sem egyszerű, de azért hát én talán ezzel nem tudtam mozgatni. megbirkózni. Még amit fontosnak tartok, hogy Cat 1 és Cat 2-es traktorokra szerelhető, itt látszanak a csapok a felfogatástól. Én azt tudom mondani, hogy ez egy erős trapabíró gép, szerintem a 13 tonna teljesítmény az egy nagyon jó teljesítmény lehet, úgyhogy azt tudom mondani nektek, hogyha kíváncsiak vagytok, hogy mit tud ez a gép, és milyen egyéb másik gépek vannak ettől az olasz gyártótól, akkor látogassatok el a weboldalunkra. Nézzétek meg a kínálatunkat. Az én gépemhez még annyi kiegészítést, az Andiéval ellentétben ez egy ipari jellegű használat, valóban ezt rögtön az erdőben, helyszínen lehet fák hasítására használni. Az én gépem az pedig inkább háztartási célokra 220 volttal, 230 volttal működtethető, tehát ez inkább otthon, az udvarban történő rönkasításra alkalmas. Ez lett volna a mai videónk. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, hogyha felkeltettük kíváncsiságotokat a gépekkel kapcsolatban, akkor keressetek minket. Vagy hívjatok minket telefonon, látogassatok meg minket személyesen. Köszönjük a figyelmeteket, én Rózsa Andrea voltam. Én pedig Angeli Zoltán. Sziasztok! Sziasztok!